Na mondjad. Sziasztok, én Ki vagyok, egy újabb videóval érkeztünk hozzátok, ami nem más lesz, mint egy játék elemzése, mégpedig a Battlefield 4. részéről. Így van. A mai videóban a hangminőség egy picit rossz lehet, sajnos közben három részéről is, főleg én nekem, mert azért nagyjából nekem kell szarakodni a technikai gondokkal, meg úgy minden mással, és tényleg reggel héttől fönt vagyok, és egyfolytában ezeket a szarakat csinálom, szóval photoshopoltam, videót kellett, hangot kellett, minden szart meg kell csinálnom, és így nagyjából 2,5 órára csak ezzel szarakodunk, hogy ezt 10 perces videót fölvegyünk, de mindegy. Na, tényleg, hogy Kiki mondta, a Battlefield 4-ről fogunk videót csinálni. Tényleg, nem tudom, hogy van valami hozzászólásod. Hát nézzük meg a videót, nem? Jó, hát akkor ez egy 8 perc. Nem, a Call of Duty Ghost. Mai nap ezt a két videót fogjuk fölvenni, a Battlefield 4 és a Ghostot, persze külön nem megy be, mert az úgy kicsit rosszul lenne egy részt is, másrészt meg nem látom értelmét. Szóval el is indítom tévére fogjuk nézni, és nézzük. Mivel nagyjából ugye a 5 percet megnéztünk maximum belőle, de szerintem mi most is látottálja fogjuk nézni. Na hát akkor hangot levettem, erre egész megállítottam? Nem. Na hát, ez ugyanúgy az ilyet csinálja, mint minden évben. Battlefield 3 hát az egy brutális játéknak, brutális játék volt, nem tudom, hogy hányos játék amúgy 2010, 8, nem tudom, 10-es azt hiszem, 10-es. És már nagyon, na, milyen halmaradtak ér. Szóval én most egy picit már ideges vagyok ugye a játékos telegén, meg fájtsuk már a fejem. Ma még el kell mennem a szomszédfalukba. Szóval ez is egy élvezetes. Küldetéseket fogunk nézni, szóval ezt engem a Battlefield 4-nek a YouTube csatornájára töltöttem le, nem is olyan rég. És ez lesz minden. Ti hangot hallhatjátok úgy nagyjából, milyen nagyon hallunk semmit. Ez egy picit probléma. Nem gondoljatok? De. De hogyha hallani fogják. Zavaró. Ja. Mondjuk jó lenne, hogy a ventelben nem menne, csak úgy hallanánk. Jó? Ja. Ugye a gépből nem tudom, milyen szart van, letöltöttem ezt a... Az a problémánk amúgy, ez gyorsan elmondom, ami nem történik semmi. Az a problémánk, hogy van a gép, és van a mikrofon. A mikrofon az full beszart, nem tudom, mi baja van, de jó lenne, mert jó lenne. És nem tudjuk, hogy mi van most vele. Még kicsit tart. És... Na? Oké. Na és akkor így beszart, na és ezzel letöltöttem fel a Freelite HD Audio Driver-t, ami ezük kár volt. Mindegy is az a lényeg, hogy nem indul most az, és elindult, csak egyfolytában ki, hogy üdvözöljünk. Na hát a grafikával kapcsolatosan, hát ez jobb lett, mint szerintem a bármik játék, lövöldözős játékok terén, mert tényleg jobb. A napra az így rohadt jóra, hogy bevilágítsi, így visszafelérik a vízről, hogy az áram így jobbra-balra baszakcics. Már sem tudtam mondani elnézést, és tényleg azért, hogy láthatjuk a... Mondjuk hiába mondom nektek már, én nem jártatok a Battlefield-del, úgy semmelyikkel, de a történelem az van, hogy van. Igen. Ja. És az egy kicsit azért megváltozott. Az mutatja, hogy még hány százalék eltett van, mert nem kell állítani, stb. Még kicsit jó lett. Van hozzászólás? Még? De hangosan van beszélni. Kurva. Just 1 second delay, the next get out.
Oké. Miért most kell szöpörögni a játék, nem? Úgyis. Itt is megláthatók a kutyák. Ebből minden. És túléltek is becsegít. Ezzel nincs van? Ja. Hát a játékhang az nagyjából ugyanaz van. Ja. Robbanásod még mindig. Nem, ott mi robban? Itt az kicsit hülyeség, hogy nem robban föl a kocsi, hogy fölrobban? Ja, fölrobban. Kérem, bocsánat. Ott is a fal kirobban. Hozzászólás? Csak én beszélek egész idő alatt? Hát nem látjuk a videónak, úgyhogy nem megyek. Jó, persze, így másodszor így, már elsőre belenéz, másodszor így belenéz. Hát azért nem eddig, az egy picit tovább néztük. Szóval ők majd egy picit később kapcsolódnak, de szóval elnézést, hogy most nem beszélnek. Én is. Már kibeszéltem magam. Nem tudom, hogy akarok kapcsolódni én szerintem. Ennyi hajnal volt, most igényelni jó. Igen, szóval rohadjanak meg. Istenem, hogy kell menni mikrofont is. Ja, egy mikrofon. Na, nem jó. Nem azt mondom. Nem veszünk. Mi? Max együtt nem veszünk, elindulok. Hát igen, szóval. Már meglátom, négyek van, hanem 8. Hát akkor nagyjából idáig néztük, még egy pár perc. Azért a fal azért bomlik. Hát a grafika rohadtságra van csinálva. Ez biztos. Jó, még a 3-nak is volt már grafikája, tényleg. Ez nagyon tetszik, szóval ez így, ez anyád. Bomlik úgy az egész minden, ott grafikán anyád. Azért élvezet lesz majd videót csinálni. És nem amúgy, hogy mikor adják ezt a játékot, mint mondtam volna akinek, hogy mondja, csak hát az gépet beszart. És menj már! Anyád! Azt tudom, hogy eddig a Battlefield 3-ban lehetett multiplayeren játszani, vezetni. Jó, tényleg helikoptertől kezdve minden szárig. De azt nem tudtam, hogy most már tudom, de arra mondjuk nem számítottam azt, hogy single playerbe. Mondjuk a 3-ban vagy játszottam én egy kocsikos előszembere. Miatt is játszottam. Azonban nem. De egyszer volt egy olyan küldetést tényleg, hogy bele kellett ülni egy ilyen vadászrepülőbe, de azt sértőre vetette, ha jól tudom. Amúgy a felső sarokban. Megvan melyik? Tudod, mi akar lenni amúgy? Hát itt látni. Jó kérdés. Rohadt nagy felülkapcsolók vannak. Nap is hogy meg van csinálva. Ja. Van kedélyes így is. Mondjuk ez így jó, mondjuk néha nem jó, de mondjuk úgy betalálnak, hogy robbanáskor segítsen meg, hanem most vannak a grafikai. Multiplayerre lennék kíváncsi, hogy milyen. Szóval tényleg így full HD-ba ez a játék anyját tényleg kell.
Kés. Az tűnik komolyan. Jön szállod, és rához hívom. Az is megy, amikor így már eltalánosítjuk, akkor így megüt téged a golyó. Van igaz. Helikopter. Fegyver. Helikoptert beküldted oda. Elnézést, nem tudom, hogy jó, akkor így a nézők közül, aki nézi, és van olyan kedves nekem, az írja le, hogy egy kiosztott jó mikrofonon hol lehetne megvenni jó olcsón. Úgyhogy, nem tudom, tényleg van olcsón. Nem csak a mikrofonban van bajom. Hát igen, de a mikrofon hibája, hogy most a gépben tarték is. Ezt azt, hogy jól tettem. Ez csak elindult. Na, első küldetésnek vége. Na és így. Ja. Közben én pimanszozok az induljanát. Ja, még valami, ezt tényleg el akarom mondani ezt a Battlefield 4-re kívül, hogy ezt a kábelt, amiről beszéltünk tegnap. Mondtam a kábelt tegnap? Na mindegy, van egy kábel, ami arra van képes hozni. Tudom a kódot. Nem tudtam, hogy ide de... Szerinted nekem ide hogy jön az a kódom? Ez probléma. Köszönöm a Facebookon. Nem kell. Innen csinálni, mert tudod? Nem tudom. És az a lényeg, hogy megveszik a kábelt, és akkor így minden elkezdődött. Már próbált utánunk szállni ide a Dirt 3-ba, nem sikerült. Hangosabban jöjjön már. Hárman! Gépünk már jó. Ja. Jó, most már csak már így mikrofon kell. Jó, hát egy bossnál, hogy megnézzük, hogy milyen szituáció. És akkor van egy jó? Jobb videót nem csinálni. Szóval tényleg ez a hang. Igen, szóval ez elnézést kérek. A másik az, onnan visszatöltött az életet, láttad? Micsoda? Visszatöltött az élet. Nem is figyeld, elkoncentráltam. Jó, figyeld majd, amikor eltalálják. Lement az élet, és akkor így visszament. És akkor... Mit akartam? Miről kezdtem beszélni? Miről? A videóról. A videó. Ja igen, és akkor az lesz, hogy ma nem 2 videót teszünk, hanem 4. Ja. Hát az 84-re lement. Aha, sőt. Nem, sőt, ja. Az mi a fasz? Hát... Akkor Nem van. van a helikopter. Ja. Azt olyan megcsinálták. Az igen. Az szerencse volt, bazd meg. Hát úgy, mint helikopter volt. Ja. 2 másodperc. Lehet, hogy 3. 3. Brutál. Bocs, tesó. 4. Csak nem, csak nem hal meg a főszereplő. Ez a főszereplő. Ha még jön valaki, akkor baj. Mondtam rá, hogy ki volt, és rágott ő. És túlélte. Hagyjuk már. Elsőtlenem. 15 méter magas volt. És nincsen semmi baj, hagyjuk már. Másnak el sok találva. Ugye? Nem, ott van az is, az is túlélte. Jó, grafika elvisz mindent, szóval ez nem probléma. Igen. Ciao. Most érzem ezt a fekát már bírni fogom.
nem kell venni, hogy le fog halni. Mi? Voltam olyan köcsög, hogy őt teszem inkább felülre? Gapkodik, gerincezek. Kiabálni a lábát. Milyen kis faszom késsel. Azt mondod, hogy egy elsőre sikerült, azt nem mond. De, hogy nem. adjuk már. Elsőre senkinek nem vágod le a lábát. Akármilyen kés. Azt mondom, most az enyém kell. Mindjárt elvédek az ott. Ja, ez nem is egy belőle a vér. Nekem kellemes. Kíváncsiak a vezetésre, hogy milyen lesz. Aztán az első már csinálom. Még nincs. Megnézem, hogy mennyi van hátra. Azért a készítás. Anyám. Hát jó, azért van egy-két életfejlesztő, aki inkább a grafikára megy, mondjuk ezeket mondjuk a történetre is. De nincs hozzászólás, tényleg. Patrickul az mindig is jó lesz. Hagyjuk majd oda tudni, hogy rakatozni kell. Hallom, hogy nem Persze, még lőjek. Ha ma azt vagy, akkor lőjön a helyszín. De már hatszor fölrobbantott. Úgy adjuk brutális, már hatszor fölrobbantott volna. Ja. Hogyan tudjátok? Túl hát. Ez hülyeség. Nem. Én túléltem, az biztos. Ja, és akkor így kerültök a vízbe. Hát akkor tök mint ez a csávó is úgy meghalt volna. Nem? Igen, de mit bár? Hát mi? Az elején ez van. Tudod, elején úgy így kezdődik, hogy ott vagyok. Kezdjük be a vízben. Ja, igen. Kezd független a meleg. Levegő. Kezd független a meleg. Nem az. Nem, ez most olyan, mint az előbb a bossnál volt. Még nem. Jaha. És hogy kérdezed? Bárkérdeződni. Ja, mindjárt kiírják szerintem úgyis, amikor jelenik meg. Nem hiszem. Ha? 2016. Ennyi. Na, hát nagyjából ennyi lett volna tényleg az a videó. Remélem, hogy tetszett azért nektek. Nem kussolt. A Ghostot mindjárt jön nyugalom. Na, és akkor ennyi lett volna már az a videó.